Kik a poliglottok? Szerintem bárki lehet poliglott, még én is. Szerintem a poliglott az egy nagy kategória, és nincs egy definíció, mert nagyon-nagyon sok ember van ezekben a közösségekben, és ezeken a programokon, például a Polyglot konferencián és a Polyglot Gatheringen. Én is nagyon sokféle emberrel találkoztam ezeken a helyeken. Milyen poliglottok vannak szerintem? Vannak olyan emberek, akik gyűjtik a nyelveket, és nagyon-nagyon sok nyelvet beszélnek A1, A2 szinten. Egy kicsit kipróbálom ezt a nyelvet, egy kicsit kipróbálom azt a nyelvet, és lehet, hogy B és C szinten csak 2-3 nyelvet beszél, 2-3 nyelvet, oké, az is elég jó, és A1, A2 szinten, tehát minimális szinten beszél több nyelvet. Nem beszéli nagyon jól ezeket a nyelveket, de ez nem probléma, sok-sok nyelvet kipróbál, és egy kicsit tanul. Vannak olyan poliglottok, akik nagyon precízek, és több nyelvet is beszélnek, 6-7 nyelvet, vagy többet, nagyon magas szinten. És lehet látni, amikor beszélgetsz velük, hogy nagyon figyelnek arra, hogy mit mondanak, hogyan mondják, és nagyon precízek, nagyon szépen beszélnek, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sokat dolgoznak a nyelvekkel, és nagyon sokat tanulnak. És vannak olyan poliglottok is, akik gyerekkoruk óta több nyelvet használnak, több nyelvet beszélnek, mert egy olyan országban születtek, ahol ez természetes, például Indiában vagy Pakisztánban, de biztos, hogy nagyon sok ország van, ahol több nyelvű a kultúra, talán afrikai országokban is, nem tudom. A többnyelvű emberek szerintem nagyon-nagyon érdekesek, és az is érdekes, hogy milyen kapcsolatuk van a nyelvekkel. Ugye itt Európában általában monokulturálisak vagyunk, és egy országban egy nyelvet beszélünk. Természetesen vannak kivételek, például Svájcban vagy Belgiumban több nyelvet beszélnek, vagy Spanyolországban is beszélnek nem csak spanyolul, hanem katalánul, baszkul, de általában egy országban egy nyelv van, például Magyarországon magyarul beszélnek, Csehországban csehül beszélnek, Németországban németül, Angliában angolul, és így tovább. És nagyon érdekes nekem, európai emberként, nagyon érdekes olyan embereket hallgatni, akiknek természetes, hogy az országukban sok-sok-sok nyelvet beszélnek. Például Indiában, ha jól tudom, akkor több mint 30 nyelv, hivatalos nyelv, és szerintem több mint 1000 nyelvet beszélnek. 1000 nyelvet. Én nem tudok 100 nyelvet sem mondani. Tehát szerintem nem is ismerek 100 nyelvet, és csak Indiában több mint 1000 nyelvet beszélnek, hihetetlen. És azok az emberek, akik ilyen országokból jönnek, azok szerintem fantasztikusan érdekesek, sokkal toleránsabbak más kultúrákkal, és fantasztikusan használják a nyelvet, a nyelveket, amiket ismernek. Mivel én magyar vagyok, és nyelvész vagyok, ezért ha látok egy nyelvet, akkor általában azonnal, automatikusan egy rendszerben látom ezt a nyelvet. Hogy ez a nyelv milyen nyelvhez van közel, milyen családban van, stb. És gyakran azt látom a poliglott programokon, hogy vannak olyan emberek, akik természetesen beszélnek angolul, mert majdnem mindenki jól beszél angolul, és az anyanyelvük például olasz,
és nagyon jól beszélnek spanyolul, franciául, portugálul, tehát beszélik azokat a nyelveket, amik közel vannak az anyanyelvükhöz. És persze beszélnek angolul. És talán választanak még egy egzotikus nyelvet is, a magyart, vagy az arabot, vagy a kínait, vagy a koreait. Vagy például az anyanyelvük lengyel, természetesen beszélnek angolul, és jól beszélnek oroszul, szerbül, csehül. És vannak olyan poliglottok, akik szeretik az egzotikusabb nyelveket, és gyakran tanulnak európai egzotikus nyelveket, például magyarul, baszkul, észtül, velsziül vagy izlandiul. És vannak olyanok, akik európaiak, de nem európai nyelveket tanulnak, hanem ázsiai vagy afrikai nyelveket, amik nagyon egzotikusak egy európainak. A programokon mindig van névkártya, és a névkártyán ott van a név, és ott van, hogy milyen nyelveket beszélsz. És néha olyan ikonok, olyan zászlók vannak, hogy nézem, hogy ez mi? Tehát milyen nyelv? Mert nem ismerem ezeket a zászlókat. Indonézül beszél valaki, meg ilyen egzotikus nyelveken, fantasztikus, tényleg szuper érdekes, nagyon érdekes. Nekem mindig nagyon érdekes, hogy milyen sokféle ember van ezeken a programokon, és ha szeretnél videókat látni ezekről a programokról, és a konferenciáról, és a poliglott találkozóról, a gatheringről, akkor segíts nekem a coffee.com/easyhungarian oldalon. Ha veszel nekem itt 1-2 kávét, az segít a következő utazásomban, és akkor ott is tudok videókat csinálni nektek. Na, és az is nagyon érdekes, hogy ti milyen nyelven beszéltek, és milyen nyelveket tanultok. Írjatok kommentet arról, hogy nektek mi fontos. Hogy inkább szeretnétek több nyelvet, sok nyelvet tudni egy kicsit, vagy kevesebb nyelvet, de jobban beszélni ezeket a nyelveket. Írjatok kommentet, nagyon kíváncsi vagyok rá. Sziasztok!